Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Számok Világa csatornáján. A mai témánk, ahogy ígértem, a párkapcsolat lesz. Itt arra gondolunk igazából kérdést illetően, hogy mennyire olvasható ki a Matrixból két embernek a kapcsolata abban a tekintetben, hogy ők mondjuk összeillenek-e, vagy van-e dolguk egymással, mi az, ami tanulható egymástól, és utána még valószínű lesznek több kérdéseink is ezzel kapcsolatban, de első körben akkor erre várjuk a válaszokat tőled. Üdvözöllek téged, Janó! Sziasztok! Üdvözöllek én is benneteket! Ez egy olyan kérdés, amivel már érintőlegesen azt hiszem régebben foglalkoztunk, hogy a párkapcsolatban vannak azok az energiák, amiket mi személyesen hozunk, ezek a párkapcsolati, illetve a családi energiáink, a személyes elemzéseinkből meg lehet vizsgálni azt, hogy valaki mennyire férfiasan vagy nőiesen viselkedik. Minden férfiba, illetve minden nőben benne van az, hogy ő lehet egy nőiesebb nő, férfiasabb nő, illetve egy férfiasabb férfi vagy egy nőiesebb férfi. Rengeteg olyan van, amit a egyén elemzésénél tudunk meg, illetve a párkapcsolatnál én nem csak azt vizsgálnám, tudom, most mindenki izgul, mert mindenki ez a lesz-e párom, és akkor én szerelmes leszek-e, és leélem az életemet egész végig így, de hogy a párkapcsolati számok azok valójában nem csak a párokra mutatnak rá, hanem minden egyes olyan társkapcsolatra, például egy kollégára, egy szülő-gyerek viszonyra, ahol két embernek közösen vizsgáljuk a számhálóból a számait, illetve nagyon sokszor itt a napszám, hónapszám és az évszám az, amiket összenézünk, illetve a közös sorsszámokat tudjuk megnézni. Ezért találunk rálátásokat arra, hogy mi az, ami természetes, de olyan egyszerűen megy kettőnknek. És hát legtöbb, minden kapcsolatban lesz olyan, ami azt mondom, hogy megfejlődni való, amit meg kell tanulni és hordozza magába a dolgokat, illetve nagyon sokszor érdekes, de a párkapcsolati számaink mutatnak rá karmikus dolgainkra, hogy nekünk ebbe az életben most egy olyan feladatunk van, amit ha nem oldunk meg, akkor a jövőre nézve vissza fogunk még kerülni, hogy lesz egymással dolgunk, illetve nagyon sokszor azt is tetten érhetjük, hogy mi már voltunk valamikor egy előző életbe kapcsolatban, és hogy azok az előző életből hozott dolgokat nem mindig mutatnak pontosan rá számuk, de nagyon sokszor előfordul az, hogy láthatóvá válik, hogy mit hoztunk előző életeinkből, mi az, amit már egyszer próbáltunk, de nem tudtunk megfejlődni. Úgyhogy a párkapcsolatban nagyon sokszor arra gondolnak az emberek, hogy mint férj és feleség, vagy mint barátnő és barát, miként tudjuk működtetni ezt, de azt gondolom, hogy ebben sokkal nagyobb rálátást kaphatunk ezáltal. Mondom, nagyon sokszor, ami ugyanide tartozik, hogy egy szülő és egy gyerek között is az a társkapcsolati szerep, hogy működik, hogy mi lesz a komfortzóna. Nagyon sokszor látszik az, hogy a gyerek mondjuk vannak olyan számok, amik ráutalnak arra, hogy nehezebben válik le, vagy azt mondom, hogy tartósabban ott marad a szülőkkel, és ez nem azt jelenti, hogy ott lakik a lakásban, a nyakunkon él, hanem az, hogy a napi szinten ott marad az életünkben, nem távolodik olyan könnyen el, de vannak számok, amiket azt mutatják, hogy kicsit lazább lesz a kapcsolatunk, szabadabban élünk, ritkábban keresik egymást. Ez nem jelenti azt, hogy nincs meg a családi kötelék, csak rámutat arra, hogy a családi kötelék miként működik, mi az ő kapcsolati szerkezetük. Igen, egyébként így a tapasztalatok alapján én is azt gondolom, hogy ahhoz, hogy már egy párkapcsolati szempontból vizsgáljuk az embereket, előtte nagyon fontos a saját mátrixunkat felírni, hogy milyen önismerettel rendelkezünk azáltal, hogy a számokat beírtuk, illetve én azt gondolom egyébként, hogy nagyon sokan megijednek ezektől a párkapcsolati elemzésektől ilyen szinten, és nem azt mondom, hogy ha a Matrix alapján az jön neki, hogy nekik semmi dolguk egymással, akkor menjenek haza, és mondják fel ezt a kapcsolatot. Hogy nagyon sokan megijednek attól, hogy ebben ugyanúgy, mint az önismeretnél, amiről már korábban beszéltünk, egyfajta kihívás mindig lesz. Igen, ebbe is, meg mondom, a tudatosság, hogy valamit megértünk a számokból, az inkább segít ahhoz, hogyha szeretnénk valamit tenni, milyen módon tehetünk. És talán az egyik legnagyobb jósága ennek az.
Nagyon sokszor a párkapcsolati számok, amikor vizsgáljuk, megijednek, mert a családszámai a 4-es, a 2-es, a 6-os és a 8-as, ezek mutatják meg azt, hogy miket hozunk bele a családba, miként működtetünk egy párkapcsolatot, egy társkapcsolatot. Nagyon sokan megijednek, hogy fú, nincs 6-osom, akkor én ezt az energiarészt nem jól működtetem. Majd akik elvégzik a számmisztika tanfolyamat, nagyon sokszor mondják, hogy jó, legközebb nem is a nevét kérdezem meg először, hanem a születési dátumát, és akkor megvizsgálom, hogy neki van-e 6-osa. És szoktam mondani, hogy nagyon sokszor két ember, akinek nincs 6-os, és azt gondolja, hogy ezt a területet nem tudják jól működtetni, ez a otthon, a család és a hitnek a száma, ezért ez jelentőség teljes a párkapcsolati számok között. De azt mondom, hogy van egy ember, aki mondjuk 11-én született, a 11-én született ember az egy 2-es napszámú ember lesz, majd van egy másik ember, aki meg született mondjuk 13-án, 1 meg 3 az 4, az egy 4-es napszámú ember lesz, és amikor egy párkapcsolati energiát vizsgálunk, akkor összeadjuk az egyiknek a napszámát a másikkal, és itt a két 2-es számú ember, vagy a 2-es meg a 4-es napszámú ember száma összeadódik, ebből lesz egy 6-os közös napszámuk, és érdekes módon, hogy lehet, hogy egyikőjük sem hozza alapjába véve a 6-os számot, és ketten mégis együtt tudnak egy családot teremteni, megteremtik azt a fajta energiát, hogy a közös energiájukba eljön az a otthon érzem magam érzés, az a meg tudom teremteni vele az otthont, mert hogy pont ez a lényeg, hogy ketten együtt képesek rá. Egy párkapcsolat, egy társ, ez mindig arról szól, hogy nem egyedül kell tennem dolgokat, hanem ketten adjuk össze azt, ami van. És ez a számokra is igaz, hogy bizonyos párkapcsolati számoknál ketten adjuk össze a számainkat, és az hozzájárul a személyes külön-külön hozott számainkhoz is, amit ezekről a területekről hozunk. És mondom, nagyon sokszor az is meglepő, amikor nézzük, hogy éljük az életünket, milyen elakadásaink vannak, a múltat vizsgáljuk, hogy ezt hozzuk vagy nem hozzuk. Néha tanulságos fölírni generációkba a családunkat, a szüleinket, vagy a régebbi párkapcsolatainkat, akinek több tartósabb párkapcsolata volt, fölírjuk ott a számokat, és nagyon meglepő, hogy azokon a területeken, ahol problémákat érzünk, akkor látjuk azt, hogy miért van probléma, hogy hol van mondjuk olyan számszerkezetünk, ami magába hordja ezeket a hiányosságokat. És ebben mondom, még vannak jó dolgok, mert a számmisztika szerint, ahol nekünk egy üres kockánk van, úgymond nincs számunk, az a terület nem azt jelenti, hogy nem születtünk vele, hanem az egy olyan terület, amit eldönthetünk, hogyha szeretnénk, akkor tehetünk érte, és azt megfejlődhetjük. És ilyen esetekben a párkapcsolatnál is igaz, hogyha hiányzik valamelyik olyan párkapcsolati energiaszámunk, nagyon fontos, hogy rájöjjünk, hogy az hiányzik, mert egy párkapcsolatba fejleszthetjük saját magunkba, hogy az kialakuljon, illetve nagyon fontos, hogy ilyen esetekben megkérhetjük, hogy jó az, hogyha a társunk azt a számot hozza, ami nincs, és cserébe mi lehet, hogy pont olyan energiát biztosítunk neki, ami pedig őnála hiányzik. És akkor ebben a tekintetben igazából betölthetjük azokat a számokat, és nem kell félnünk attól, hogy ez így megtörténik. Egyébként ugye a példákon keresztül az lehet még érdekes, hogy az 5-ös a szabadságnak is a száma, ugye? És hogy ez párkapcsolati vonulatban, ez mondjuk hogy tud pozitívan vagy negatívan lecsapódni egy elemzés során? Az 5-ös szám is szerintem egy nagyon különleges szám, egy külön előadást megérdemelne, mert hogy ahogy látjuk, a 4-es szám és a 6-os szám az, ami a családnak a fő dolga, mert a 4-es az alap, az otthon, ahol magát a helyet kialakítjuk, a 6-os az pedig, hogy otthonná tesszük ezt a helyet. És kétféle módon juthatunk el, 4-es egy fizikai szintű szám, vannak természetesen lelki és szellemi jelentései, de alapvetően a fizikai sorunkon van, ez mindennek az alapjainak szoktam nevezni, és a 4-esből, hogy följussunk 6-osba, az lenne az egyszerű 5-ösön keresztül, megyünk, már a 4-es fölött van az 5-ös, aztán a 6-os szám. De az 5-ös a szabadság száma, és a párkapcsolat az nem arról szól, hogy szabadak vagyunk, hanem az bizonyos kötelezettségvállalások és energiák által tudunk fölmenni úgy, hogy otthon érzetünk legyen. Ez legfőképpen elsődlegesen nem a szabadság, hangsúlyozom, elsődlegesen. A 6-os számba azért jutunk vagy a 2-es vagy a 8-as számon keresztül, mert hogy a 2-es a lélek, az érzelmek száma, a női minőség száma, amíg a 8-as a férfi, az örömök, az idő, a ráfordított idő, a prémiumok száma.
és külön-külön mind a kettő alkalmas arra, hogy egy család létrejöjjön, el tudjuk érni azt, hogy megteremtődik egy alap, összeköltözünk valahova, sátorba, palotába, nincs jelentősége, és kettesen keresztül az érzelmeken, a szereteten, a szerelmen keresztül találjuk meg a másikat, és ezek az érzelmi kötődések nagyon erősen összetartanak minket, és úgy döntünk, hogy ezzel el tudunk jutni ahhoz, hogy egy családot működtessünk, fenntartsuk és megéljük. És léteznek is ilyen családok, ahol az érzelmek alapján egy stabil háttérrel működő párkapcsolat van, és ráépülve jönnek a gyerekek, és jön az együttélés. Aztán van az a másik, amit sokszor látunk, hogy megvan szintén a 4-es szám, mindennek az alapja, van egy tér, ahol kialakul az a kapcsolat, a 8-as szám a ráfordított idő, elmegyünk nyaralni, élvezzük a ráfordított időt, tudunk elmenni kirándulni, a számunkra nagyon fontos az élvezetek és az örömök megélése, eljárunk haverokkal buliba, biliárdozni, pubokba, mindenhova, és van ez a fajta örömök keresése és megélése, és ez annyira összekovácsol minket, jól érezzük magunkat, hogy ugyanúgy eljutunk a 6-os számba, hogy azt gondoljuk, hogy ebben az illetővel tudunk egy nagyon jó párkapcsolati otthon energiát megteremteni, és megalkotjuk a családot. És az igazán jó működő modell az lenne, amikor mind a két számon keresztül együtt megyünk föl, hogy följutunk a 2-es az érzelmeken keresztül a 6-osba, a családba, illetve 8-as az időn és akár a vagyoni javakon és az örömökön keresztül följutunk a családba, ilyenkor egy komplex, egy energia szempontjából nagyon jól működő párkapcsolatot és családot hozhatunk létre, vagy látjuk, hogy működik. És akkor ebből ezeket a rendszereket megismerve tudjuk látni azt, hogy mi melyik részét tudjuk mondjuk könnyebben adni, mi az, amire mi nekünk annyira nincs rálátásunk, és a párkapcsolatoknál ezeket vizsgáljuk, hogy a társ mi az, amit hoz, mi az, ami hiányzik belőle, és mondom, nagyon érdekes, hogyha belemegyünk múltbéli párkapcsolatainkba, vagy netán a szüleink párkapcsolatát megvizsgáljuk ilyen szinten, hogy az, hogy működött, akkor rengeteg mindenre rájövünk. Megértjük azt, hogy miért működött egy olyan, amit lehet, hogy mi másképp látunk, mert másképp tevődnek össze a számai, de elfogadjuk és látjuk azt, hogy az övéké így működött, mert nekik az energiakapuk erre voltak megnyitva, és ez működtette az ő kapcsolatukat. Úgyhogy nagyon, nagyon izgalmas terület, és azt gondolná az ember, hogy ezt 5 meg 10 perc alatt le lehet zárni. Szerintem amúgy a számisztika tanfolyamokon itt alapodunk el a legjobban, mert mindenki mindent meg akar érteni, meg megdöbben, és hatalmas témakört vagy lavinát tudunk elindítani, amikor azt mondjuk, hogy nézzük meg. Szoktam mondani néha a résztvevőknek, hogy na, itt elvesztettem a csapatot, mert látom, hogy nem is figyel, mit mond, már anya számát írja, apa számát írja, az előző párjai számát írja, és kell időt adni nekik, mire visszajönnek, és észrevesszük, hogy már újra ránk figyelnek, és mehetünk a következő témára. Igen, egyébként sokan szerintem ezért is jönnek el, és ez nagyon jó, hogy nem ezzel kezdünk, mert akkor már az elején elvesztenénk a csapatot, de akkor alapvetően igazából azt így kijelenthetjük, hogy amikor a párkapcsolati számokat nézzük, akkor ugye, amiről beszéltünk is, hogy az önismeret számait előtte érdemes megvizsgálni, meg ugye a családdal való számokat is, hogy mondjuk a anyukával, apukával való viszony, az ő közös számaik mit hozhatnak hozzánk, és majd mi hogy fogunk viselkedni az adott párkapcsolatainkban. Igen, nagyon bonyolult, mert én azt szoktam mondani, hogy ha önismeret terére tévedünk, és a számisztika alapján próbálunk segítséget találni ebbe, akkor az elsődleges lépés, hogy nagyon sokszor rájövünk arra, hogy mindez, amit élünk, nagyon sokszor a szüleinktől hozzuk. Ha az ő számaikat megvizsgáljuk, akkor látjuk azt, hogy mi az, ami a ránk adott ruha, és mi az, ami pedig mi vagyunk, és a mi számainkból meg látjuk ezt a fajta különbséget. Ez nagy segítség. Egy picit reflektálva még erre a tanfolyamos dologra, hogy néha meg szoktak róni, mert általában van olyan, hogy az első 2 napban még számot nem is tanítok. Mert hogy annyira elviszi a figyelmet, hogy mindenki le akar, hogy én 5-ös ember vagyok, és akkor hú meg ha, hanem először csak az energiák, hogy egy háló
keresztül hogy működnek az energiák, az összefüggések, hogy miként működik valami, mert utána, amikor már számokat kezdjük beírni, akkor érteni kéne, hogy mit működtet az a számháló, és ott nem sose egy számról van szó, hanem a számok összességének az egymásra hatására, annak a működésére, és mondom, nagyon fontos az, hogy egy szám nagyon sok mindent jelent, és itt van például, hogy egy kérdéskör tükrébe mindig meg kell tanulni azt, hogy ahhoz a számhoz melyik jelentést vegyük ki. És ott van ugye a párkapcsolatban még a 2-es a nő, a 8-as a férfi, a generációson és nagyon sok kérdésben a 2-es az anya, és a 8-as az apa száma. De szintén generációs kérdés az, hogy ha már még idősebbek vagyunk, akkor a 8-as szám az lehet, hogy a fiúgyerek, és a 2-es szám a lánygyerek. Tehát mindig nagyon sokféleképp kell ezt megvizsgálni, azért tényleg nagyon nehéz, hogyha valaki egy számról kérdez, hogy ez a sorsszámom, vagy ez a dolgom, akkor az mit jelent. Hát abból tényleg csak jósolni, vagy találgatni lehet inkább, mint azt mondani, hogy miből keletkezik, és mit hoz az élet, hogy hat ki az életére. Igen, összefüggéseiben kell mindig ezt vizsgálni, és azt gondolom, hogy abból levonni a következtetést érdemes, tehát abból érdemes. Még egy mondat erejéig, saját tapasztalat, hogy amikor megtanultam, hogy hogyan kell számolni, én is azonnal kiszámoltam, hogy a szüleim hogyan voltak, és ott volt a 6-os, úgyhogy nagyon boldog voltam, hogy akkor ez egy sikeres projekt volt. Úgyhogy mindenkinek ajánlom, hogy... Az csak megerősített, hogy sikeres projekt volt, vagy ez is egy jó kérdés, hogy amikor rálátunk egy számra, akkor az csak megerősít minket, de azt tudjuk, csak legalább tudjuk azt, hogy mi működtette, hogy mit keressünk mögötte. Mert ahogy mondtam, a 2-es és a 8-as számoknál, rájövünk, hogy miért mondjuk az érzelem működtette, vagy miért az, hogy elmentünk mindig nyaralni. Vannak azok a családok régről is, akik még a NDK sátrat húzták magukkal, be volt pakolva a kocsit, senki nem fért be, de mindig kellett menni a Balatonra, mindig kellett menni a nyaralóhelyekre, ki volt húzva a sátor, és akkor sátraztak, mert hogy látszott, hogy kell a 8-as szám, az öröm, az időt megadták a családnak, és érdekes módon ez ott volt. És ha belegondolunk, csak nézzük meg, hogy a 80-as évek szóltak igazából erről. A 8-as szám ott van benne. És a 80-as évek volt az igazi kempingező, sátras, balatonparti, lángosos, szalonnasütős, tábortüzes időszak, és ott van benne a 8-as szám. Tehát nagyon sokszor valójában még azt szoktam mondani, hogy évenként is, vagy évtizedenként, évszázadonként, sőt most már azért a 2000-es években van hál' Istennek merítésünk. Azt mondom, hogy az első számokat az évszámból az 1000-es és a 2000-es évek közötti különbséget is érdemes vizsgálni, mert itt is kijön a 2-es, hogy 2000-ben születettek a mostani generáció, ami felnövekszik, és sokkal lélekorientáltabbak, mint az 1000-es években született emberek, akik, mint beszéltük az előző 1 vagy 2 előadással ezelőtt, amikor a munkáról beszéltünk, hogy az egyes a tervezés időszaka, most nem tervezésből indulnak ez a korosztály, hanem lélekből, 2-es számból, inkább érzelmi alapú működés, és ez nem azt jelenti, hogy ő nem fog tervezni, csak inkább először érzelmileg kötődik egy feladathoz, majd megtervezi azt, még mondjuk egy 1000-es években született ember inkább megtervezi, majd amit megtervezett, megtanulja megszeretni. Tehát nagyon-nagyon izgalmas a számmisztika területe. Igen, ez is nagyon érdekes téma. Köszönjük szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. További tartalmakért kövessetek be minket, és nem sokára jelentkezünk a következő videóval. Köszönjük, sziasztok! Sziasztok! Köszönjük, hogy végignézted ezt a videót, hasonló tartalmakért iratkozz fel a csatornánkra, ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és ha kérdésed van, írd meg kommentben.